Mě všichni chodci závidí, když v neděli mě uvidí, mě nezastaví vůbec nic, jedu slunci vstříc. Já všude každý koutek znám a pěknou cestu vždycky mám, mě dobrý vítr provází, nic mi neschází. Hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, én András vagyok, ez pedig a Tune-Up című podcast sorozat 44. adása, műsorvezető kollégáim ezen a héten Gáspár, Hey. Ádám, Hello. és Lóri. Hello. Nos, vártam már ezt a mai felvételt, ugyanis végre újra aktuálisabb filmekről tudunk beszélni, valamint régi, érdekesebb témájú alkotásokat is elő tudunk venni. Sajnos és csak azért is elmondom, hogy a jelenlegi minden idők legsikeresebb nyitányával büszkékedhető magyar premier a Szürke Arányalatáról ezúttal még nem tudunk nektek beszámolni, de mivel annyira elkötelezett kritikusok vagyunk, ezért mindenképpen úgy gondoltuk, hogy a véleményünk az számít és fontos, és az a 180 000 ember, aki megnézte, csak arra vár, hogy a Tune-Up mit mond róla, úgyhogy ezt ígérjük, hogy minél hamarabb próbáljuk moziban megtekinteni, és a saját pénzünket adjuk azért, hogy elkészülhessen a második, harmadik és a harmadik résznek a folytatása. Én a lelkemet is adom érte. Igen. Tehát, hogyha valamiért, akkor ezért megéri fizetni. Már attól idegbeteg lettem, hogy ezt kimondtuk, úgyhogy hamarosan rá is térhetünk az első már is megosztó film, a Jupiter felemelkedésére. De előtte a szokásos mondókámmal kezdem. Igyekszünk ma is azért olyan véleményeket megformálni, amik nem feltétlenül egyeznek a közízléssel, ezért, hogyha ezzel nem értenétek egyet, vagy pont, hogy egyetértetek, akkor azt több formában is jelezhetitek nekünk, e-mailen a tuneup314@gmail.com címre, ezzel a YouTube videó alatti kommentekben, vagy hogyha MP3-on hallgatjátok, akár Facebookon is ránk tudtok írni, facebook.com/Radio Tuneup. Jó, tehát minden formában ezeket várjuk, valamint akkor a bankszámla számunkat majd a műsor végén megadjuk, ahol komolyabb összegekkel is támogathatjátok a műsort. Azt akkor, hogyha tetszett, ha meg nem tetszett, akkor nyugodtan törjétek be az ablakunkat. Így van, így van. Neked te könnyen beszélsz, mert Andrásnál vagy. Igen, de te ablakodat nem fogják betörni, de... Hát de azt is be tudják. Igen. Mondjuk inkább anyukámékét, mert az nyílik az utcára, úgyhogy szegények. Bocsi! Akkor a műsor végén majd megszavaztatjuk a közönséget, hogy kinek az ablakát törjék be, igen, akinek a véleményével legkevésbé értetek egyet. Én Ádámra szavazok, mert az nagyobb erőfeszítés. Egy kicsit igen. Messze kell dobni. Egy ilyen 5000 kilométert lehet az ablakomért mászni. No, akkor hát nem tudom jól átkötni, Jupiter felemelkedése. Igazából én mióta láttuk ezt a filmet, azóta nem tudom eldönteni, hogy most haragudjak-e rá, vagy sem. Ugye általánosságban úgy lehet összefoglalni, hogy ez a Wachowski testvéreknek talán az utolsó lehetőségük arra, hogy még valamennyire a hollywoodi blockbuster gyárosok körébe tartozhassanak. Ennyi bukást, ennyi pénzügyi és kritikai bukást senki nem tud megúszni. Tehát így is már érzem, hogy erősen szponzorálják őket a Warner stúdiónál, mert bukott a Matrix 3, mi bukott még? A Speed Racer, a Felhő Atlas, tehát azért ezek több százmilliós tételek, és a Jupiter felemelkedése is, ugye ahogy már megtudtuk az adás felvétel előtt, irdatlan nagy bukás. Miért szerintetek, miért pont egy ilyen filmmel próbálták ők visszahozni a nézőiket? Tehát azt tudni kell, hogy ez egy borzasztóan idétlen és beteg film, nem egy olyan, ami kedvezni akarna a pláza közönségnek, ugyanakkor meg minden elem megvan benne, ami kedvezni akar. Tehát benne van a hercegnő, aki a mocsokból felemelkedik, a szép fiú harcos, aki őt megmenti, a gonosz elnyomó úri család, tehát ugye ezek ilyen alaptoposzok, amikkel az ember tud azonosulni. A film mégis annyira tele van hányva ezekkel a idétlen skifi elemekkel, hogy nem hiszem, hogy egy átlag húgyos Jóska, aki beül rá, azt tud vele azonosulni. És talán ezért volt rossz a marketing, ezért bukott a film, mert igazából senkit nem fogott meg Channing Tatum és Mila Kunisnak a skifi űreposza. És itt még nem is a film minőségéről van szó, hanem már magáról, hogy ami ez a film. Szerintem a film minőségéről van szó igazából, mert én azt mondom, amit már oly sokszor,
hogy ebben a filmben, és most hatványozottan igaz, hogy baromi sok ötlet volt, és ezek az ötletek nagyon jók voltak, és én egyébként értem, hogy mit akartak a Wachowskiék, tehát hogy tényleg egy ilyen grandiózus űropera jellegű, de ugyanakkor szórakoztató filmet, amitnek a történeteit hát nem olyan túlzottan bonyolult feldolgozni, tehát tényleg egy ilyen egyszerű, van egy lány, akiről kiderül, hogy ő a mit tudom én kicsoda, és akkor neki ez a felemelkedés, ahogy a cím is mutatja, ami egy ilyen tényleg halál egyszerű hollywoodi toposz történet, ugyanakkor ami a problémája a filmnek, hogy nem sikerült ezt megvalósítania, tehát hogy, és szerintem ezért lett óriási bukás, nem azért, mert az alapötlet vagy az alapkoncepció lenne a hibás. Illetve én egyébként azt gondolom, hogy ugye érdemes lenne talán összevetni a Felhő Atlasszal ezt a filmet olyan értelemben, hogy a Felhő Atlaszban én azt gondolom, hogy ők megpróbáltak olyan gondolatokat boncolgatni, amik inkább egy gondolkodó közönség felé szólnak, és a Felhő Atlasz az nem sikerült, pedig alapvetően én azt gondolom, hogy ez egy jó film, és egyébként én nem tudom, mit Andrásra nézek, ami nyilván látszik a podcast hallgatóknak, hogy a kritikai közönség, én tudtommal egyébként viszonylag jól fogadta a Felhő Atlaszt. Hát igen, tehát hogy jól, nem zseniálisan, hanem hogy értékelték az ambíciót. Igen, és ehhez képest így a nézőszámok pedig nem jöttek így mértékben, hogy ez egy jó film, hanem ez egy elhanyagolt film lett. És hogyha belegondolok abba, hogy van egy rendező párosunk, aki elindult egy Matrix-szal, és aztán relatív sikertelenség követte pályákat, és akkor megpróbáltak még megint valami maradandót letenni az asztalra, ami megint képvisel valami gondolatiságot, ami egy grandiózus vállalkozás, ez lett volna Felhő Atlasz, még az is megbukott, akkor az én érzésem szerint arra jutottak, hogy megpróbáljuk ezt hasonló módon, csak minél inkább közérthetően, populárisan, a lehető legfogyaszthatóbb módon átadni az embereknek. És ez lett talán a Jupiter felemelkedése, ami ugyanúgy hordozna gondolati elemeket, ugyanúgy benne van a potenciál, hogy közvetítsen gondolatokat a néző felé, mint akár a Matrix, de ezt valami ilyen relatíve szélesebb körök által befogadható módon próbálná megtenni. Viszont de szerintem, bocsáss meg, hogy félbeszakítanak, ez kurva nem így van. Tehát amiről te beszélsz, az, hogy a Matrix-szerű gondolatvilág, tehát gondolatiságot is közvetítő film, az pont, hogy a Felhő Atlasz akart lenni. Igen. Vagy talán lett is. De és ehhez képest a Jupiternek semmi között, a Jupiternek semmi gondolatiság nem volt, az egy szórakoztató nem, volt. Szerintem rengeteg dolgot belevihettek volna, és részben benne is volt, tehát hogyha belegondolsz, ugye ami egy mondatban elhangzik maga a reinkarnáció, meg kvázi tudományos megmagyarázásának a gondolata, igen. Az, tehát hogyha ilyen és ehhez hasonló szálak, és biztos vagyok benne, hogy hagytak ki ilyesmiket a sok száz oldalas forgatókönyvből, ha ilyenek nagyobb teret kaptak volna, akkor inkább egy olyan irányba mozdultunk volna el, mint amilyen mondjuk egy Matrix 1 vagy egy Felhő Atlasz. És még csak egy fél mondat, mindemellett nem volt célja egyértelműen a filmnek, hogy túl gondolati legyen, de akart tartalmazni ilyeneket, de nem volt már neki lehetősége előtörni. Én azt gondolom, hogy a Jupiter pontosan ugyanazt csinálja, mint a blockbusterek, de mostanában pont a Matrix óta egyébként minden hollywoodi blockbuster, legalábbis a legtöbb próbál valami alap témát magába foglalni. Tehát most de ilyen tök alapszinten, tehát most nézzük a Kingsman-t, abban is volt egy mondani való, hogy tök debil,
de volt benne. Tehát, hogy ez nem egy extra dolog, hogy húr. Tehát most azért, mert azt mondják, hogy reinkarnáció a Jupiterben, most nekem ettől hanyat kéne vágnom magam, hogy hú, de milyen foglalkozik ezekkel a témákkal a film. Rohadtul nem, hanem így belekap dolgokba, és akkor ettől most higgyem azt, hogy ez egy mély film, de ugyanakkor meg iszonyat debilis, tehát fel is vállalja néha, hogy debil, néha meg úgy debil, hogy komoly akar lenni. Tehát az a baj szerintem a Jupiterrel, hogy igazából rossz. Tehát, hogy nincs jól megcsinálva semmilyen szinten, kivéve a látványtervezés. Tehát, hogy lehet itt elmélkedni, hogy mit akartak, meg hogy mi volt a cél, meg hogy mi járhatott a fejükben, de azt szerintem mind a hárman elmondhatjuk, hogy ez a film ez nem sikerült. Ez egy rosszul összerakott, rosszul megírt katyvasz, amiben felelhetők a minőségnek a szikrái, de olyan szinten nem működik, hogy arra nincsen szó, és ezért bukott akkorát, mert egyszerűen rosszul van összerakva. Ha összerakok egy asztalt, ami jó lécekből áll, de szarul rakom össze, attól meg az összeből is nem tudom értékelni. Hát egyben igazad van, de én a Wachowski felé való elkötelezettségem miatt kénytelen vagyok megpróbálni ebben a jobbikat látni. Nyilván a filmettől nem lesz jó, de megpróbálom benne azt látni, hogy mégis mennyi idő és energia volt benne, és megpróbálták megcsinálni ezt jól, nem sikerült sajnos, és sajnálom, hogyha ez a végső kudarcukat jelenti, de mindezzel együtt nem gondolom ilyen tömegmerényletnek ezt a filmet, és nem gondolom olyannak, ami mondjuk akár káros a közízlésre. Egyszerűen értelmezhetetlenné válik a sok történés miatt, amit megpróbáltak ebbe a 2 óra valahány percbe belerakni, és pontosan ezért nem fog működni a film. Hát sok minden miatt nem működik. Tehát szerintem nem csak az a baj vele, hogy túl sok mindent akartak beleszuszakolni, hanem ami benne van, az is néha csak simán rossz. Tehát rossz a főszereplő. Semmit nem tudunk meg róla, egydimenziós semmi. De egyébként szerintem egy kicsit... Jó, tehát hogy te azt fogod mondani, hogy de azért van ez így, mert túl sok mindent akartak berakni, és semmire nem jut idő, nem? Na most azt akarom mondani, hogy egyáltalán a filmről beszéljünk valamit, mert ja? Totál kihagytuk azt, hogy mi ez, ki ez, miről szól, merre, meddig, egyből beleugrottunk, amit tudunk. Hát igazából, amit az elején mondtam, az valóban az, hogy ez egy orosz bevándorló takarítónőről szól, aki egy intergalaktikus cselszövésbe keveredik, kiderül, hogy a Földet az egy... Mi az Isten volt ez? Milyen család? Asparax? Vagy... Abrasax családnak a... Mi ez? Termőföldje? Vagy... Hát, na akkor gyorsan megpróbálom ilyen fölvázolni az univerzum. Jó, de megcsinálom. Szóval, tehát gyakorlatilag arról van szó, hogy az űr az egy végtelen nagy dolog, és igen? ugye jó, most hadd próbáljam meg végigmondani komolyan, és hogy a földi emberek ugye nem gondolkodnak abban, hogy a Földön kívül is, vagy nem mindenki gondolkodik, hogy a Földön kívül is lehet élet, de van. És hogy rengeteg nagyobb, vagy több nagyobb család van az űrben, mi az Abrasax család életébe csöppenünk bele, és ez az Abrasax család, ez attól lett nagy, hogy ilyen fiatalító szérumokat árul. A fiatalító szérumokat pedig úgy hozzák létre, hogy bizonyos bolygókat, amelyek alkalmasak életre, azokat benépesítik emberekkel, és aztán amikor az adott bolygó az eléri az eltartó képessége maximumát, tehát a legtöbb ember ér rajta, akkor úgymond learatják. Ez azt jelenti, hogy megölik az embereket, és minden 100 embernek a valamiéből, ezt nem pontosan értettem, vagy nem biztos, hogy emlékszek rá, vagy elmondják, de 100 emberenként egy ilyen szérumot csinálnak, ami nem mondják el szintén, hogy mennyi fiatalításra elég, lehet, hogy csak egyre, lehet, hogy többre, de hogy az a lényeg, hogy ilyen fiatalító szérumokat állítanak belőle elő, és ezzel gyakorlatilag szinte végteleníteni próbálják a gazdagok életét, és a maguk életét. Tehát gyakorlatilag
az idő válik pénzé, mint ahogy ezt a filmben is említik, az az idő, amit az életünk, tehát amit megnyerhetünk az életünkkel, azáltal, hogy ilyen fiatalító szérumokat készítünk. Na hát ez nagyjából az univerzum alapváza. Hát és erre jön rá maga a történet, hogy van ez a takarítónő, amiket nem értem, tehát hogy van ez a család, akinek az anyja meghalt, mert túl bánatos volt amiatt, mert emberek váladékában fürdött 10 000 évig, és úgy döntött, hogy ő meghal, vagy legalábbis ugye kiderül később, hogy miért halt meg, és ő DNS-e az véletlenszerűen egy az egybe ugyanaz, mint a Mila Kunisé, és ugyanúgy néz ki, véletlenül. Ugye, mert túl sok, tehát hogy véletlen ugyanúgy néz ki, nem? Hát, ez a sztori? Igen. Hát azt mondják, hogy a reinkarnáció az tulajdonképpen ugyanannak a DNS-nek az előfordulása egy újabb esetben, ami ugye nyilván magyarázza ugyanazt a kinézeti formát, tehát ugye a DNS-ed az kódolja a teljes külső megjelenésedet is. És akkor emiatt ő válik a jogos örökösévé a bolygónak. Hát többek közt a Földnek. Igen. A Földnek, és ezért akarják őt megölni a fiai, vagy hát a gyerekei idézőjelben, mert ők maguknak akarják. Tehát igen, mert a Föld már egy alatásra érett bolygó, tehát ugye nagy pénz tartalma van, hogy így mondjam. Igen, és akkor erre jön a Legolász füles űrkutya, a Channing Tatum, aki repülőcsizmán ugrál. És ez konkrétan ez korcsolyázik a levegőbe, miközben hatkarú űrlények üldözik, akik nem tudom miért nem ölték meg ott a szobában, ahol az a szőke csajjal beszélgetett, hanem csak később műtőasztalon akarták megölni. Szóval ennyi. Szóval még valamiről ez a film, azon kívül, hogy ide-oda mennek, és hogy meg akarják őket ölni? Hát, van sztoria? Lenne, csak nem jön ki. De van, tehát hogy van, csak nem sikerült, vagy nincs is? Szerintem van. Szerintem, de ezt beszéltük is, arról szól, ami mondjuk egy űrtrónok harca, vagy valami ilyesmi, hogy van egy teljesen a világ szempontjából szűz karakterünk, aki semmit nem tud az adott világról, és azt becsöppentjük egy olyan pozícióba, hogy neki van egy kvázi aduász a kezében, de mivel nem ismeri az univerzumot, ezáltal fogalma sincs arról, hogy pontosan kikkel játszik egy asztalnál. Azt tudja, hogy a lapja értékes, de egyszerűen nem ismeri az asztalnál ülő játékosokat, és a játékot sem. És ugye bekerül az Abraszak családba, és a saját kvázi gyermekei hatalmi érdekei között pattog. És egyébként ebből egy tök jó ilyen űrpolitikai drámát lehetett volna csinálni, nyilván nem elsősorban filmként, hanem legjobb esetben könyvként, vagy sorozatként, de hát ennek nem, ilyetén módon nem egy film, vagy adott esetben több film lett volna a megfelelő módozata, viszont hát nem ez lett, és érthető módon nem adtak mondjuk 3 filmet a Wachowskiknak, hogy itt van egy trilógia, csináljátok egy trilógiát, mert azért így az előző bukások után azért az egy meglehetősen vakmerő húzás lett volna. Ja, és akkor most mondom el, amit azt hitted, hogy akarok. Igen? Hogy a legnagyobb probléma ezzel a filmmel szerintem az, hogy a Wachowskik kitaláltak egy iszonyat hatalmas háttértörténetet, egy háttérvilágot, benne szereplőkkel, eseményekkel, viszonyrendszerekkel, és tényleg ez a legnagyobb problémája a filmnek, hogy ezt 2 vagy 2,5 órában, amennyi ideig a film tart, egyszerűen képtelenek voltak normálisan bemutatni. És ezért az egész film úgy néz ki, hogy történnek teljesen véletlenszerű akciójelenetek, amikben nem tudod, hogy kinek kéne szurkolnod, mert egész egyszerűen a film nem magyarázta el, vagy nem, amit mondtam annak, hogy azért tudtam, hogy a Channing Tatumnak kéne szurkolni, mert ő a Channing Tatum, de ennyi. Nem azért, mert a karakterét ismerem. Amikor meg nem
És emiatt az akciójelentek meg baromi hamar unalomba fulladnak, tehát mivel nem érdekel a karakter sorsa, mert nem is karakter, tehát nem ismertem meg, nem érdekel a sorsa, ezért nem izgulok az akciójelentem, magyarul az teljesen unalmassá válik. Tehát amikor pedig nem ezek az akciójelenetek vannak, akkor meg szereplők ülnek asztalnál, és próbálják gyakorlatilag elmesélni, hogy mi ez a világ, de ilyen nagyon banálisan, tehát tényleg úgy, hogy elmondják a Mila Kunisnak, hogy amúgy ez az űr, ez a család, ez történik, az történik, akinek, ami egyébként ismételten baromi unalmas lesz, mert marhára nem érdekel, a Mila Kunisnak meg, vagy a karakterének meg nincs ideje meglepődni, mert robog tovább ezzel a film, és iszonyat zsúf volt az egész, és tényleg annak mondtam ezt a mozdulás után, hogy ezt csinálják meg egy 6 részes vagy 10 részes minisorozatban, és akkor azt mondom, hogy akkor valami. Tehát akkor van idő kibontani azt, hogy kik ezek, mik ezek, milyen ez a világ, mi történik, akkor van a főhősnőnek ideje meglepődni, vagy reagálni egyáltalán az egész történetre, mert ez így ilyen formában egy borzalmasan zsúfolt és vállalhatatlanul rossz film, szerintem. Igen, de egyébként nyilván, hogy tényleg a legnagyobb problémák ebből adódnak. Én azt gondolom, hogy 10 részes minisorozatban se lehet ilyen párbeszédeket beleírni, amit ide írtak. Tehát itt most nem csak arról van szó, amikor magyarázzák a világot, és jó, hogy nem már táblákat nem vesznek elő, és krétával nem rajzolják meg, hogy akkor micsoda, hanem amilyen párbeszédek lezajlanak így a Mila Kunis meg a Channing Tatum között, meg a gonoszok, amiket mondanak, ez egy Shyamalan szint. Tehát, hogy annak semmi köze nincs ahhoz, hogy mennyire zsúf volt a film, egész egyszerűen csak bűrossz szó van megírva. Tehát, hogy szerintem így percenként volt olyan párbeszéd, amitől így össze ilyen Stephen Hawking pozícióba ültem, mert egyszerűen rémes volt. Tehát a színészi játékot se írja felül. Tehát amit Eddie Redmayne művel ebbe a filmbe, az ilyen John Travolta a Battlefield Earth-ben volt. Tehát, hogy ez a minden idők legrosszabbjai között van a helye, ugyanakkor úgy, hogy ebbe az évben meg Oscarra jelölték. Tehát, hogy nem értem, hogy ő miért csinálta ezt, vagy tudta már, hogy rossz lesz, ezért nem beleszart, vagy hitte, hogy ez jó lesz, tehát hogy így nem, vagy a színészvezetés, tehát hogy ez olyan sok szinten volt rossz ez a film, hogy nehéz elfogadni, de ugyanakkor nem mondanám azt, hogy utólag visszagondolva nem volt egy ilyen perverz élvezet benne, mert tehát, hogy még mindig nézek egy ilyet, mint egy Total Recall remake-et, mert ebben legalább azt érzem, hogy ebben volt ambíció. Tehát, hogy azt érzem, hogy a Wachowskiék minden egyes képkockát, minden egyes lényt, világot, díszletet, jelmezt, párbeszédet ők szívből írták meg, és nem azért, mert jó, csesszünk össze valamit, majd tódul rá hülye nép. Tehát, hogy az legalább volt benne ambíció, volt benne lelkesedés, és egy eredeti ötleten alapult. Azt gondolom, hogy ez azért nagy piros pont a filmnek. Kár, hogy pontosan emiatt, mert mindent úgy érzem, hogy ők irányítottak. Nem volt egy olyan stúdiófejes vagy producer, aki azt mondja, hogy srácok, ez így nem fog működni. Álljunk le, üljünk le, beszéljük át, és találjuk ki, hogy ebből hogy lehet olyan filmet csinálni, ami élvezhető. Tehát a Wachowskiek azok tudatosan alakították így a karrierüket, mert neki például a Warner felajánlotta, hogy csinálják meg a Justice League filmet, ami már így, hogy beszélünk róla, tudjuk, hogy hatalmas siker, mert mindenki beül rá, aki akar, és abból annyi pénzt kereshetnek, hogy akár 3 Matrix filmet megcsinálhatnak. De ők visszautasították, mert ők saját ötleteket, saját kútfőből előjött, vagy ilyen szerelemprojekteket akarnak készíteni, mint a Felhőatlasz, meg a Jupiter, csak egyszerűen már vagy nem elég jó filmkészítők hozzá, vagy kiégtek, én nem tudom, de azt én, hogy ez a Jupiter, ez minden volt, csak profi nem. Tehát ez olyan érzés volt, mint egy lelkes középiskolás minden ötletét megvalósították volna, és nem mondta volna senki neki azt, hogy biztos, hogy ezt akarod csinálni? Biztos, hogy bele kell tenni egy ilyen brazil utánérzésű, 10 perces teljesen értelmetlen jelenet sort, amikor a bürokrácia lépcsőin mennek keresztül. A jelenet önmagában jó, csak kurvára nem illik a filmbe, és hogy értsük a poént, még Terry Gilliamet is bele kell rakni, aki kacsink a kamerába, hogy hát én rendeztem a Brazilt, hát nem vicces, hogy ebben a filmben vagyok. És még számtalan ilyen gyökér ötlet, hogy Sean Bean méhek között lakik, de miért? Annyi ilyen... És nem hal, és meg se hal rá. Meg se hal, tehát hogy egyszerűen
egyszerűen hiányzik belőle az az emberiesség, ami a Star Wars-ban benne volt. Mert Star Wars is egy teljesen debil világ, ahol légzőmaszkos, fekete ruhás, vödörfejű a főgonosz, de benne van a Luke, benne van a Han Solo, akik emberi karakterek és emberi módon reagálnak. Tudunk velük azonosulni, de se a Jupiterre nem lehet azonosulni, mert egy egydimenziós semmi, se azt sem tudom, hogy hívták a Lux, vagy hogy hívták a Channing Tatumot? A füles, mindegy, nevére sem emlékszünk. Füli, tehát hogy ő is látszik, hogy a Channing Tatum az így rohadtul szarik az egészbe, tehát hogy ha őket se érdekli, engem miért érdekeljen, és csak azt láttam, hogy $200 millió fürödnek a Wachowskiék, és ráejakulálnak a vásztonra. Szerintem vége, jövök. Egyéb? Kihagytam valamit? Nem. És a vége... Meggyőztél, hogy nézzem meg. A vége annyira ilyen semmi, tehát hogy a Jupiter ennyi minden után, tehát amikor... Tehát azért olyan dolgok történnek vele, ami után én egy hétig így azért szeretnék egyedül lenni. Tehát leülök egy sarokba, és csak így nézek magam elő, hogy mi történt velem. És semmi, tehát visszamegy WC-t pucolni, mert az kell, és vége a filmnek. Tehát, hogy De megváltozott az életem. Igen, tehát most már másképp pucolja a WC-t. Nem, most már Övé a föld, és igen, és hirtelen szereti a WC pucolást. Aha. Semmi borzalom, haladjunk tovább az. Jó, oké. Amerikai szépség írtuk fel, csak hogy már így legyen összekötő kapocs a két film között. A amerikai szépség ugye, nem tudom, talán Oscar-díj, ez nyert Oscar-díjat, ugye? Ez megnyerte azt hiszem annól a legjobb filmdíjakat. Meglepődnék, hogyha nem. Ez egy szatíra gyakorlatilag. Egy amerikai, pontosan az amerikai kertvárosnak ezt a idealizált képét rombolja le. Mikor a film? 2000. 2000? Vagy 99 vagy 2000, tehát akkori 15 éves film. Tehát ez a zöld pázsit, fehér kerítés, tökéletes feleség, tökéletes férj, gyerekek, tehát ezt a képet szedi szét, de nem az a jó, hogy úgy szatíra a film, hogy egyszerre vicces, vagy egyszerre érzed ezt a szurkálódós hangulatot, de egyszerre tudja komolyan venni magát, és tud a néző ezekkel a karakterekkel együtt élni. Tud a Kevin Spacey-vel együtt szurkolni, akár a feleséget is meg tudja érteni, és nagyon szép szerintem az a szerelmi szál, nevezzük annak az acskós csávó, meg a csaj között. Tehát én ezért szeretem ezt a filmet, mert tökéletesen van megírva, megrendezve és eljátszva. Tehát gyakorlatilag szöges ellentét a Jupiternek. Többiek mit gondolnak róla? Hát, hogy téged idézőleg profi vagyunk, mert itt a Skype-on hibát ír ki, de ezek szerint hallasz, viszont nem tudom, hogy kivel van a probléma. Szerintem Gáspárral, mert a Gáspár feje alatt ment eddig egy kis csík, de most megint megy. Na mindegy, ez most lényegtelen. Jó, bocsánat, csak megértem, hogy most rólam van szó, vagy nem. Nem. Jó. Úgyhogy mondjad, neked hogy tetszett a film? Hát nekem most tök jó, mert az előző adásban is top 10-es filmekről volt szó, ez is nekem az. Tehát amikor teljesen kiforgatja egy hétköznapi család életét egy film, hogy mennyire elszürkülhet egy párkapcsolat, meg egy házasság. Emellett a gyereken csatna az ostor, hogy nem tud kiteljesedni, nem tud igazán a szüleivel kommunikálni, és keresi rá a megoldást. Kevin Spacey óriásit alakít ebben a filmben számomra, tehát szerintem az Oscart ő meg is nyerte erre. De arról szól a filmben, van ez a házasság, és szürke, nem mennek sehova, szar a karrierje a Kevin Spacey-nek, cseszegetik a melóhelyen, a felesége se túl jó, azt hiszem lakásügynök vagy valami hasonló területen mozog, és neki is van egy riválisa, a lány se találja a helyét, mint mondtam, és a Kevin Spacey egy idő után újra fogja élni a szomszéd srác segítségével a fiatal éveit, amikor azt mondja, hogy nekem elég egy McDonald's-es meló, közben betépek,
közben gyúrok, szarok rá a dolgokra, otthon sörözgetek, tehát nem ez a kis pedáns Beethovent hallgató, otthon ilyen kis nyugodt, alig beszélős házas életet fogom folytatni, hanem igenis elkezdek lázadni. És ezt nagyon jól alakítja ki a film, szépen lassan. Kurva jók a zenei betétek, Kevin Spacey alakítása, és maga a forgatókönyv. Nagyon szeretem ezeket a forgatókönyveket, amikor a szálak nagyon okosan találkoznak. Tehát a 5 fő karakter van, hárman a családból, a szomszéd srác és az ő faterja. És azt hiszem, hogy nem hosszabb, mint 2 óra, de nagyon szépen bemutatja mind az 5 embert, és a végén van a nagy finálé, amiben a mai napig beleborzongok, úgyhogy aki nem látta ezt a filmet, az feltétlen nézze újra. Hogy meg. Aki pedig látta, az pedig újra. Igen. Tehát aki nem látta, az nézze újra, aki meg látta, az nézze meg. Igen. Jó, hát igazából én is hasonlóan jókat tudok mondani, mert én nem csinálok ilyen top 10-es listákat, de nekem ez talán az egyik kedvenc filmem, hogyha így lehet ilyen jelzőket aggatni, és én azért szeretem, mert eszméletlenül sok mindenről szól, és ezt a sok mindent baromi jól járja körül és érzékelteti. Tehát, hogyha mondjuk kiemelünk egy példát, itt van Lester, ugye ő a Kevin Spacey által alakított karakter, kiválóan körüljárja szerintem az ilyen kapuzárási pánik állapotot a film, azt, hogy mondjuk vagyok 40-valahány éves, és elképzeltem valamilyennek az életemet, és a lehető legkevésbé úgy alakult. Tehát én mondjuk, tehát az ő nevébe beszélek most, tehát én elképzeltem azt, hogy... Azt hittem 40 éves vagy. Igen? Csak relatíve jól tartom magam. Szóval... Tehát, hogy elképzeltem magamról, hogy mondjuk 40 évesen ott tartok, hogy van egy szép családom, van egy kielégítő munkám, meg anyagi biztonságban vagyok, és a többi, és ehhez képest ott tartok, hogy a házasságom széthullóban, a gyerekem nem beszél velem, a karrierem, hát az gyakorlatilag semmi, és amikor erre rádöbben, akkor bejön, igazából itt csatlakozunk be a történetbe, bejön az igazi fuck you érzés, hogy mindenki menjen a fenébe, és mindenki leszophat. És én nekem ezért tetszik, mert ez valami kegyetlen nagy dráma ezt átélni, hogy tulajdonképpen az egész életem, ami ugye ezt így szokták mondani, hogy egyszer élünk, meg így, meg úgy, meg amúgy, de úgy, hogyha belegondol az ember abba, hogy az egy esélyét cseszt el, akkor na azért ez nem egy vicces történet. Meg itt hozzá kell tenni, hogy maga a Kevin Spacey-nek a személyisége egy nagyon visszahúzódó, helyeslő, igenlő papucs. És ennél a fuck you érzésnél nagyon, nagyon durván megváltozik. És pont igen. Minden egyes elfolytott agressziója, meg kiteljesedése, amikor nem tudta azt csinálni, amit akart abban a pillanatban, mondjuk a kaja közben tényleg nem a klasszikus zenét hallgatja, nem úgy ül le az asztalhoz, miért ne ihatna meg egy sört otthon, és sorolhatnánk meg a melóhelyen is, amikor csak cseszegetik, és akkor bemegy a főnökhöz, és azt mondja, hogy rohadjál meg, tessék, itt van, és tehát ez azért nagyon komoly, hogy ha van egy ilyen ember, akkor milyen lelki fájdalmai lehetnek, amiket sose adott ki. Tehát nincsenek barátai, nem tud ilyenekről beszélni a feleségével, mert ő az, aki elnyomja otthon, és egy abszolút szorongó, visszahúzódó emberről van szó. És teljesen kifordul önmagából. Nekem egyébként az nagyon tetszett, hogy mind a Lester, mind a felesége, most az ő nevét nem tudom, személyben egy Lesterné, egyébként Burnhamné akkor már ugye az a vezetéknél. Tudom, azért mondtam. Szóval, hogy... A Lester feleség az Eszter. Jó, köszönjük. Köszönjük, András. Szóval két teljesen különböző, egyébként mind a kettő személy szempontjából
mind a kettő karrierje csőd, de mind a ketten máshogy élik meg. Tehát a Lester egy beletörődő, egy kicsit ilyen számomra Akakijevics-szerű ember, aki beleépül a hivatalba, és egyszerűen már csak a hivatalnak egy rohadt fogaskereke, és szarik mindenre. Polgárjenő. Ez úristen, tehát egy gondolaton belül a klasszikus irodalom és a polgárjenő. Azért ez így... Azt a kurva! De nem számítottam. Na, szóval. Aki, ház. Jó. Kultúrsok, oké. A 21. század nagy gondolkodója, a polgárjelő. Hivatal vagy nem hivatal? Ez itt a kérdés. A polgármester, az most a polgár, vagy a jelő? Na jó, ez... Jó, na, visszatérek. Viszont Lesterné, az pedig egyszerűen képtelen felismerni azt, hogy ugye megfenek lett a saját karrierje, és gyakorlatilag egy ilyen utolsó körmeszakadtáig a vágyálmába kapaszkodó személyt körvonalaz. Bocsánat, én inkább én úgy ismertem meg, hogy ő ambiciózus, ugye nem hiába nyomta el a férjét, és igen. Ő, tehát a karrierje azért nem egy totál csőd, csak egyszerűen egyetlen egy riválisa van, aki jobb nála. Hát és hogy emiatt... Számomra totál csőd. Hát karrierfüggő, nem? De nem csak az, hanem az egyetlen riválisa olyan szinten, vagy illetve az egyetlen riválisa, akit látunk, azt azért leszögezném, az olyan szinten van előtte, és ez olyan szinten megbetegíti, hogy az nem igaz. És egyébként, amikor mutatják őt a munkában, akkor egyáltalán nem sikeres. És nem véletlenül van egy iszonyat hosszú vágatlan jelenet arról, hogy azon bőg, hogy egyszerűen nem tudja elérni azt, amit el akar. Tehát van egy jelenet, amikor van egy ház, amit szépen kipucol, próbálja több embernek eladni, és nullának sikerül, és utána behúzza a függönyt, és csak azon bőg, hogy egyszerűen képtelen megvalósítani azt, amit el akar érni. És szerintem ő is egy totális bukás, csak ő mázolja maga előtt ezt az American Dream-et, hogy mindig mosolyogni, mindig szép, minden jó, és akkor is elérjük a céljainkat, hogyha azok nem feltétlenül valósak, az lényeg, hogy akarni kell és csinálni kell. Én ezt láttam benne. És egyébként, és itt kötném össze Jane-el, ugye a lánnyal, hogy tehát mind a kettőjük eljutott a 40-es éveibe arra a pontra, hogy egyszerűen önmagán belül kiégett, és másra már energiája sincs, főleg nem a gyerekére, és ezáltal egy olyan szakadék alakul ki a szülők és a gyermek között, amit egyszerűen már nem csak adott esetben talán a korosztályos szakadéknak nevezhetünk, hanem emberi szakadéknak is, ugyanis nem tudnak rá kíváncsiak lenni, nem tudják meghallgatni, nem tudják megérteni Jane-nek a problémáit, aki egy teljesen átlagos tinédzser, aki egész egyszerűen magában bizonytalan, szép vagyok, nem vagyok szép, okos vagyok, nem vagyok okos, mi haszna van a világnak belőlem, és egyszerűen nem, a saját értékeit nem tudja ezáltal megérteni és felismerni, mert egy képmutató világban azt látja, hogy az a lány, aki elvileg odaadja magát mindenkinek, és bárkivel hajlandó lefeküdni, ugye elvileg azért, hogy előre juthasson, az van előrébb, őt tartja szépnek, ő csak egy ilyen mögötte kullogó valaki, holott nem így van, holott az értékek eredetileg fordítva lennének, de az a jó, hogy a kvázi kurvának a karaktere is mély, mert őt megismervén is láthatjuk az ő személyes drámáját, de az a baj, hogy én minden szereplőről legalább így egy ilyen oldalnyi elemzést tudnék írni, annyira jó ez a film, és annyira mély emberi karakterek vannak benne, hogy mindegyik megérne egy külön misét. Szerintem állapodjunk meg abban, mert tényleg erről a filmről lehetne akár 1 órát beszélni, vagy másfél órát. Ha hallgatók, hogyha kíváncsiak vagytok egy amerikai szépség különadásra, és azt gondoljátok, hogy szívesen meghallgatnátok, akkor szerintem Lórival vállaljuk, és akár 4-en vállaljuk, hogy részletesebben belemenjünk, mert tehát lehet róla beszélni, a témáiról, mit akar a film,
de lehet, hogy most is csak 10 perc alatt mindenki elmondja, hogy tetszett neki, tehát én szerintem erről lehet szó. Jó? Tehát akkor... Ezt én is támogatom, tehát ha van rá igény, én nagyon szívesen, mert erről még tengernyi gondolatom van. Jó. De akkor gyertek ti, mert ti még nem mondhatok semmit. Hát nekem sokáig az egyik kedvenc filmem volt szintén, még az a jó, ez a film fiatalként is, tehát ilyen 16-17 évesként is megfog. Tehát, hogy az a jó, annyi minden nyújt a film, annyi témáról szól, annyi érzés van benne, akár vicces oldalról, akár drámai oldalról, és hogy mindenki talál benne valami személyes fogódzót. És vannak benne fordulatok is, tehát hogy a kurva karaktere is már önmagában a végén tartalmaz egy csattanót. Hát a gyilkosság az egy dolog. Én talán egyetlen bajom a film, hogy nem biztos, hogy megmutattam volna, hogy ki a gyilkos. Tehát azt hagyhatták volna ránk, nézőkre, hogy eldöntsük, hogy ki tehet ilyet. Ezt kár volt megmutatni. De én azt gondolom, hogy mindegyik szereplő képvisel egy amerikai társadalmi szubkultúrát, vagy egy társadalmi réteget, és azt úgy tudja egyszerre kifordítani és karikatúraszerűen ábrázolni, hogy érző lélek is marad egyben, tehát a szomszéd, aki mindig morcos, és ex-katona, és hú, de kemény vagyok, és hú, ha mindenkit utálok, abból is lehet egy ilyen rajzfilmszerű karakterből egy érző lelket kisajtolni, amihez kellett szerintem a színészi játék. Tehát mindegyik színész csillagos ötös formát hoz, főleg Kevin Spacey, és én a feleséget is én nagyon értékeltem. Kár, hogy a többieknek a karrierje az még alakult túl jól. Tehát a lányt és amivel nem láttam, az acskós, meg a szellemlovas Ghost Rider főgorosza volt. Csak én vagyok a légió. Igen, azért. Tehát, ugye, azért ez nem feltétlenül ugyanaz a színvonal. Miért? Ja, nem tudom. Pedig egy Nicolas Cage film az sokkal magasabbra való, mint az Amerikai Szépség. Hát én most kérlek, megnéztem 3 darab Nicolas Cage filmet, így zárójelben mondom, mind a 3 2014-es filmjét. Ahol az egyik egy keresztény katasztrófa film, a másik egy középkori keresztes hadjáratban harcoló lovag, aki átmegy Kínába. Tök realisztikus, és mindenki angolul beszél Kínában is, és a harmadik pedig egy kiégett CIA ügynök, aki bosszút áll. Az volt a cím, hogy Left Behind? Az a keresztény katasztrófa film, igen. Jézusom. De az valami 2%-on áll rottanen. Annyira szar. Hát az IMDb-n is, ami 2,8. Nagyon ostoba film. Jó van. Amikor, hát jó, mindegy, majd, hogyha most nem vagyok fröcsögős kedvemben, de majd csináljunk egy olyan adást, amikor csak ilyen szarokról üvöltök. Nicolas Cage életműve. Az. És akkor így mehetünk sorba így föntről lefele. Tehát a legjobb filmektől a legaljáig. De kínaiak szerint Nicolas Cage a világ legjobb színész. Mindegy. Többiek még valami vélemény a American Beauty Roll? Én nem tudok nyilatkozni, mert én mostanában nem néztem meg, és nem tudom, 10 éve láttam tovább, szóval. Akkor meg szerintem a felét se értettem meg, úgyhogy... Jól van. Next time. Akkor ez volt a trailere a következő beszélgetésünknek a filmről, és akkor majd rátérünk, hogyha van rá igény. Írjátok meg mindenképpen, de azt is, hogyha nem, tehát, hogy bármilyen véleményt várunk, jó? Köszi! Na! Kői! Lock! A címe, csak hogy aktuálisok maradjunk. Bane előélete. Gyakorlatilag. Mi történt? Hogy belőle Bane. Igen. Hogy lett belőle Bane? Tényleg ne skatujázzuk be a Tom Hardy-t, Tehát a Lock az egy kamera dráma, olyan, mint ez az Élve eltemetve, vagy a Sunset Limited, amiről beszélni fogunk. Egyetlen egy ember, vagy 2 ember, legtöbbször valós időben, és dráma. Ennyi.
egy szűk helyen, be van zárva, és valami rossz dolog Párbeszédekre történik. alapozva. Tessék? És párbeszédekre alapozva. Nyilván igen, tehát hogy gyakorlatilag egy színházi darabot látunk. Én azt mondanám, hogy ez a Lock, ez egy átlag ilyen film. Tehát nekem nem emelkedett ki. Amit csinált, azt korrektül csinálta, de nekem nem volt olyan mély, talán amennyire mély akart lenni, vagy nem is akart nagyot mondani a film. Mi az építés vezetőről szól, tehát Valami ilyen fejesről, toronyépítő. akinek az útját követjük nyomon egy valós időben, kb. 85 percen, hogy az építési területtől London fele hajt az autópályán este, és telefonál a családjával, a munkatársaival és a szeretőjével, és ahogy ezt a filmben kicsit didaktikusan ki is mondják, ez alatt a 85 perc alatt elveszíti az otthonát, a családját, a feleségét, a munkáját, és egy tökéletes családos emberből nem tudjuk, hogy mi marad a végére. Nagyjából ennyi a film, nem? Tehát A Bane marad a végére. Bane. Most egy kicsit, de Tom Hardy ez így beszél? Tehát, hogy... Nem, én direkt néztem egy összeállítást, hogy ő egyébként kb. Minden filmben más akcentussal beszél. Szóval mert én is úgy kezdtem, hogy oké, most itt van egy ilyen skótos, oroszos hura akcentusa, a Bane az teljesen más volt, és mondom, akkor most be akartam nézni, hogy eredetileg milyen hangja van a csávónak, és tehát, hogy milyen akcentussal beszél. Miért a Bane-nek milyen akcentusa van? Sean Connery. Darth Vader. Igen. Érdemes meghallani. Így beszél. Ilyen magas hangon, de néha lemélyíti. Tehát egy ilyen rajzfilm. De mindig, tehát, hogy mi volt a kérdés? Hát nem volt kérdés, csak annyi, hogy ez a film ez most jó, vagy csak közepes? Én azt mondom, amit te mondtál, csak pozitív a felhanggal, hogy amit akart és amit vállalt, azt hozta. Tehát ez szerintem egy ilyen tehát nem akart megváltani a világot, nem akart, mit tudom én, de nagyon instant klasszikussá válni, vagy megváltom a világot, hogy valami semmi ilyesmi nem volt benne, de el akart mondani egy drámai történetet, a maga ugye kicsi, nem negatív értelemben kicsi eszköztárával, tehát tényleg azzal, hogy egy ember ül egy autóba, vezet és beszélget, és ennyi. És szerintem abszolút megismertünk egy karaktert, megismertük azt, hogy ő hogyan gondolkozik, hogy neki milyen tehát a gondolatvilága, ő hogyan látja az életet, és hogy ez az élet az hogyan változik meg tényleg abszolút pillanatok alatt, szinte, tehát hogy tényleg másfél óra alatt. Nekem nagyon tetszett egyébként az, hogy ő egy ilyen építésvezető, tehát hogy nem egy különösebben, nem tudom, fontos ember, vagy nem egy nagyon érdekes ember, bár nyilván ez nézőpont kérdése, tehát azért ez egy elég felelősségteljes, meg eredeti, már úgy eredeti munkakör, hogy azért nem sok ilyen, nem tudom, építésvezető mérnököt láttunk szerintem a filmben. Meg szerintem ennek szimbolikus jelentősége is volt. Nyilván, igen, erre akarok rátérni, hogy ez nekem nagyon tetszik, hogy ugye a film, tehát hogy számára a munkahelyi probléma az ugye abból adódik, hogy egy bazi nagy toronyházat akarnak összehozni, és annak az alapozását kell lefektetni másnap reggel, vagy hajnalban, és ugye ott azzal kapcsolatban vannak problémák, és ha az nincs meg, vagy nem jó, akkor ugye az egész toronyház akár meghiúsulhat, akár ha fel is épül, összedőlhet pillanatok alatt. És ugye az életével most pontosan ugyanez van, hogy egy nagyon alapvető dolog az, hogy ő milyen személyiség, tehát hogy ő hűséges, ő milyen családi háttérből jön. Ez ugye gyakorlatilag egy ilyen kis repedés keletkezik ebben az egészben, és ugyanúgy összeomlik az élete. Ebben az nem tetszett, hogy ezt így kimondták a filmben, mert ez eszembe jutott, hogy na, ez tök jó. Illetve nem is lett volna feltétlenül baj, hogy kimondták, nekem az volt, hogy nagyon, tehát viszonylag korán mondták ki. Valahogy nagyon rosszul ütemezve, de
De nekem nagyon tetszett, tehát én szeretem az ilyen kis költségvetésű kis aprócska filmeket, nekem bejött az egész, mert folyamatosan érdekes volt, tehát soha életemben nem gondoltam, hogy izgulni fogok azon, hogy le tudják-e önteni a betont a toronyház alapozásához, tehát de annyira jól hozta a film, hogy tényleg izgultam azért, hogy ez sikerülni fog, akkor szerintem elég jól tartották vissza azt az információt, hogy ki az pontosan, akivel hát, tehát aki nem a felesége, ki az a másik nő, és vele mi volt, hogy volt. Plusz hát nyilván ugye a családi dráma is meg volt benne. Ami nekem nem tetszett, és akkor lekerekítem a saját gondolati részemet, az a idézőjelben a fatár szelleméhez beszélés. Igen. Ami nagyon-nagyon kilógott. Tehát amikor először volt, akkor azt hittem, hogy jó, akkor kiderül erről a csávról, hogy ő egy pszichopata, de ugye nem volt az. És azt inkább egy ilyen kényszermegoldásnak érzem, hogy ugye nem tudták máshogy bemutatni azt, hogy az apja milyen karakter volt, hogy ott hagyta őt gyakorlatilag kis baba korában, és hogy ő most azért, hogy ne legyen olyan, mint az apja, azért, hogy ő felülkerekedjen gyakorlatilag, ezért megy el Londonba, de ez egy ilyen nagyon, nagyon erőltetett megoldás volt, és ez nagyon kilógott a filmből a számomra. Ettől függetlenül nekem tetszett abszolút. És ajánlom igazából. Ja, tehát, hogy én is egyébként jó élményekkel nézek vissza a filmet, mert azt gondolom, hogy Tom Hardy összerakta az egészet, tehát ott volt végig, én is benne ültem az autóban vele, szurkoltam neki, és éreztem az események súlyát. Tényleg ez a tükörben beszélek, ez nagyon, nagyon filmes volt, tehát egyszerűen nem illet bele. Túl ilyen hollywoodi film szaga volt, és túl didaktikusan magyarázta. Tehát, hogy simán lehetett volna a feleségével való telefonbeszélgetések egyikébe elhinteni ilyen morzsákat, hogy az apád is ezt csinálta, vagy mit tudom én mit. Tehát, hogy nem, lett volna jobb megoldás, és szerintem ezért fáj ez. De én az elején majdnem elrontotta nekem a filmet, de szerencsére nem volt annyi, és nem volt annyira rosszul megírva, hogy ez végül sötét árnyat vessen a élvezeti értékre. Szerintem itt arról volt szó, hogy amúgy nem tudok túl sokat még hozzátenni ehhez, mert nagyon sok mindent érintettetek, és egyetértek veletek teljes mértékben. Ezzel a fateros dologgal kapcsolatban azt tudom mondani, a film mentségére szólva, hogy nekem se tetszett ez, viszont nagyon kevés emberrel beszélt. Tehát a szeretője volt, a felesége, meg a munkatársa. Volt a főnök is, de azt hamar befejezte, és vele már nem beszélt tovább, viszont ez a három, még úgy, hogy a faterral beszélt, még úgy is néha sűrű hívta. Tehát, hogy volt már olyan pont, amikor így jól tudom, hogy váltakoznak, meg sorrendben vannak, de lehetne valami új. És szerintem próbált ezzel a fateros dologgal a film úgy egy egyensúlyt kihozni, hogy ne jöjjenek olyan sűrűn az újabb beszélgetések ugyanazzal az emberrel. Lehet, hogy erről volt szó. Máshogy is meg lehetett volna oldani mondjuk szerintem, tehát többet mutatni mondjuk az autópályáról, ahogy megy, de megértem azt is, hogy nem akart nagy táblatokba a képet mutatni, mert úgy akarta vázolni, hogy tényleg az autóban vagyunk benne, hogy nem tudunk abból kimozdulni, és az ott a filmnek a szentsége, és nem lépünk ki belőle. De igen, egy kicsit azért ügyetlen megoldás volt ez a fateros dolog. Viszont az meg szájbarágos lett volna, hogyha mert tényleg ez egy mély, ez egy komoly dolog, és hogyha így mondta volna, jaj, pedig a te apád is ez volt, meg ezt, meg igen, az én apám ezt csinálta velem, és hogy ezt így taglalni, az elég furcsa lett volna, úgyhogy... Ez kicsit ilyen tégla lett volna, hogy leülök veled szembe, és elmondom neked az életedet. Igen. De még, tehát nekem még az is jobban működött valamint ezt, hogy akkor így gyakorlatilag elmondjuk, hogy mi van így. Tehát, hogy nem egy másik emberek mondom el, hanem a nézőknek, tehát ez se jobb. Persze. Meg lehetett volna, mit tudom én, flashback-ekkel, de hát az is kiugrott volna a kocsiból, úgyhogy az sem működik. De nem tudom. Nekem egyébként tényleg pozitív volt a film, tehát nem úgy ültem le, hogy nem tudtam, hogy ez egy kamaradráma lesz, és szeretem az ilyen témájú filmeket,
elfogult is vagyok velük szemben, mert ez azért más, mint a tömegfilm, de ez kellemes volt. Nem azt mondom, hogy ez most így tényleg évenként újra fogom nézni, lehet, hogy többi nem is fogom újra nézni, de abban a 85 percben engem nagyon lekötött. Ja, meg jó volt a végén akkor mutatta a többi autót, és akkor nekem az én agyamban legalábbis azt ültette bele a rendező, hogy nézzétek ezt a sok egyéb kis pontot, valószínűleg mindegyik egy külön élet, és nekik is hasonló estéjük lehetett, vagy lehet. Tehát, hogy ahol mi ültünk, az csak egy élet, és mi van a többi 100 000. Vagy igazából lehet az, hogy bárkivel megtörténhet ez. Igen. Tehát, hogy ez jó, ahogy így zárták a filmet. Tehát, aki szereti a Tom Hardy-t, szereti ezeket a kis családi drámás dolgokat, azoknak érdemes megnézni. Annyira nem mély, tehát nem mond új dolgokat, nem váltja meg a világot, nem is akarja, csak bemutatja egy ember szétesését. Ennyi. Ugye most két lehetőség van, vagy hogy maradunk az eredeti műsornál, vagy pedig átvezetjük a következő kamaradrámára, amihez minden négyen hozzá tudunk szólni. Mit mondtok? Melyik az, amihez minden négyen hozzá tudunk Sunset Limited. Hát én nem néztem újra, úgyhogy elég felületes az emlékem. Hát valami azért van, nem? Hát igen, nem láttam, emlékszem az alapsztorira, viszont azért az egy kicsit hasonló talán így az őslakó című jól fordított... Ki nem az a megöleg. Ez a Brandon Fraser film, nem? A cím alapja. Szóval, hogy... Ez a kőbunkó, mindig összekeverem. Szóval, hogy tehát így lehet róla így beszélgetni, csak hát azért ahhoz egy friss újranézés lenne talán szükséges. Hogy... Képzeld, most Gáspár, képzeld, hogy azért volna a magyar címe, hogy kőbunkó. A kőkorszaki szaki. Kőlakó. Jó. Kőlakó? Igen. Orva vágok valakit komolyan. Na. Ádám, ez a te filmed. Igen. Mesélj róla. Ezt a YouTube-on találtam, fent van, úgyhogy nem kell elmenni boltba. És... Mivel a CBA-ba meg akartam venni 20 forint. Tényleg? Kérek egy kiló filmet, de most pár ma ez van. Egyébként én az Intesbárban láttam, hogy egy kiló DVD-t vetsz mondjuk így 800 forintért, vagy kevesebbért. De akkor csak Nicolas Cage filmek vannak. és mindig csak egy film van. És azt Igen. És abból egy kilót. Igen. De milyen jó lesz, már a Marinéni és a piacon filmet fog árulni. A cékla, a tojás, meg a uborka mellett Nicolas Cage. Kérek egy kiló Nicolas Cage-et. Jézusom. Na jó. Szóval... Ez egy komoly adás. Igen. Sunset Limitednek nincs magyar címe, mert ugye ez egy tulajdonnév. Igen. Arról van szó, hogy a Sunset Limited egy metró. Ha jól emlékszem, én is már majdnem egy éve láttam. Igen. És ott akar öngyilkosságot elvégezni a Tommy Lee Jones, de megmenti őt egy ember, aki a Samuel L. Jackson, és felviszi az ő lakására, és ott elkezdenek beszélgetni az életről, hogy miért akarta ezt, miért ne tegye, miért akarja megtenni, mi az, ahogy változtatni kéne az életében, mi az ő élete, miért alakult ki ez így benne, mi az, amit változtatni kéne. Nagyon sok témát feszegetnek, ez is ugyanolyan kamaradráma, úgyhogy egy helyszínen játszódik, nem lépünk ki ebből a térből, csak a legelején, amikor még a stáblistát mutatják, akkor így a Sunset Limitedből így képeket mutatnak, de semmilyen akciót, hogy most olyan ugrik be a 70 éves ember és megmondja Gyalasított felvétel. Mace Windu utána ugrik. Tehát és hogy közben rálő a metróra. Dupla pisztoly. Igen, így elugrik és megtartja a metrót. És így visszalöki. Ha már te meg fogsz ölni, én is megöllek téged. Igen, de gyakorlatilag ugyanazt a karaktert játsza, mint a ponyvaregényben, csak megöregedett Samuel L. Jackson, mert ugyanúgy arról beszél, hogy itt isteni csoda történt. Egyébként igen. Csak itt nincs pisztolya. Igen. És nem ez burger. Ja, meg nincsen agya a haján.
agya a haján. Mert már így haja, mert már Igen. Micsoda, agya a haján? Agy a Igen, haján. hát mert szétlőttek egy embert, és arról szól a ponyvaregénynek egy jelenete, hogy az agyat próbálják a hajukból kiszedni. Nem látod még azt a filmet? De láttam, de nagyon régen, még Na, akkor gimiben, nézd újra. tehát így, de kb. Majdnem 10 évvel ezelőtt. Ó, jó. Na hát igazából erről szól ez a film, és próbálja meggyőzni a Tommy Lee Jones-t, aki egy, ha jól emlékszem, totál ateista, és teljesen öngyilkos hajlamokkal rendelkező, elfuserált életű, elkeseredett professzor, ha jól emlékszem, akkor Igen. erről van szó. És felvázolja, hogy ő miért akar öngyilkos lenni, milyen volt az élete, hogy miben hisz, és miben nem hisz. És a Samuel Jackson pedig egy abszolút hívő, aki megtért, tehát hogy az ő élete se volt végig ilyen szent, hanem történt vele valami, egy időszak, és onnantól kezdve ő már buzgó hívő, és így szeretné megváltoztatni a Tommy Lee Jonesnak a döntését, mert a szívén viseli, hogy nehogy ez az értelmes ember meghalljon, és hát a végét most ne lőjük le, hogy akkor az mi, mert az igazából lényegtelen, de a párbeszédek azok nekem ütöttek, tehát jó volt, és lekötötte a figyelmemet, akármennyire is tömör, tehát folyamatosan beszélnek, és sok témát feszegetnek, és érintenek, engem nagyon érdekelt, és lekötött. A végén volt a Samuel Jacksonnak pár vicces arcjátéka, amikor teljesen leoltja őt a Tommy Lee Jones, és akkor ott fogdossa a fejét, meg nem tudom, járkál fel alá, meg sír, meg nem tudom mit csinál, az ott kicsit vicces volt, mert a Samuel Jackson is nálam a szemembe picit már lesüllyedt, és ott nekem visszaesett arra a szar Samuel Jackson szintre. De egyébként ez nem rontotta el a filmet, úgyhogy érdekes volt. Hát én is hasonló élményekkel gazdagodtam a megtekintést követően. Az az igazság, hogy hasonlóan, mint ahogy említettem az őslakóhoz, ismét elég sok olyan téma felmerül ugye a párbeszédek közben, ami megérne egy-egy külön beszélgetést adott esetben, amire én szintén nyitott vagyok, tehát hogyha erre van kereslet, akkor én azt gondolom, hogy erről én szívesen beszélnék a részemről, de így, mit tudom én, körülbelül fél éves távlatból, hogy láttam a filmet, így nem emlékszem azokra a témákra, amiket fölhoznak. Ugye nyilván az élet értékéről és fontosságáról elmélkednek, hiszen itt egy öngyilkosságot elkövetni kívánó egyén próbálja megmagyarázni, hogy miért is tulajdonképpen ez az egyetlen megoldás, hogy ő öngyilkos lesz, és a másik pedig elmondja, hogy tulajdonképpen miért is kellene ezt elfelejtenie. És ez két külön világnak az ütköztetése egymással, ami egyébként szerintem egy kifejezetten érdekes dolog, és lehetne róla beszélgetni, de így hogy konkrétumokra nem emlékszem, így nem bocsátkozom ebbe bele, viszont én is mindenképpen csak ajánlani tudom azoknak az embereknek, akik az ilyen kamaradráma-szerű filmeket kedvelik. Jó. Ugye azért nehéz beszélni az ilyen filmekről, amik elméletekről, témákról szólnak, mert ez olyan, mintha beülne egy filozófiai, tudom én, előadásra, és vagy elmondod, hogy mit mondott az előadó, vagy nem mondasz semmit. Tehát, hogy mert magában a filmben ugye nem történik cselekményileg semmi. Tehát egy szobában ülnek, beszélgetnek, és ennyi. Tehát, hogy... Hát egyszer rántott, tehát, hogy valami vacsorát készít. Igen. Tehát ilyen akció. Beszélgessünk a rántotta készítésről. Tehát, hogy igazából ennyi, és ezért nehéz erről a filmről is beszélni, mert most vagy minden egyes témát, amit érintenek, végigbeszéljük, hogy nekünk mi a véleményünk róla, vagy pedig annyiban megállapodunk, hogy ez egy érdekes film, és akit érdekelnek ezek a fajta elmélkedések a hitről, és az élet értelméről gyakorlatilag, az nézze meg. A színészi játék, ugye az, nem tudom, beszéltetek már róla, az jó.
Tehát, hogy amit elvárhatunk ezektől a színészektől, bár az végén Samuel L. Jackson egy kicsit ilyen tapsi-hapsis fejeket vág néha, de ettől függetlenül szerintem ő is azért még így a ripacskodás határán belül tud maradni. Úgyhogy ez egy kamarad darab, nem? És annak jó. Ja. Oké, Gáspár, itt vagy? Itt. Szorgalmasak voltunk. Még tegnap előtt, nem emlékszem, megnéztük a Kingsman, a titkos szolgálat című filmet. Ugye? Csak hogy átkössünk a Samuel L. Jacksonra. Így van, ahol itt is egy hasonló karakter játszik, mint abban a filmben. Aha. Egy elméletileg multimilliárdos programozó zsenit, aki pösze. Szinkronnal nézted? Tessék? Szinkronos volt nálatok is? Igen. Ó, bazd meg. Jó, majd erre kitérünk, igen. A pösszeségre annyit, hogy amúgy a Samuel Jackson az tényleg pössze volt régen, csak megtanulta felülemelkedni rajta, de erre a filmre azt kérte a rendező, hogy vegy elő a régi beidegződését, és ezért volt. Csak az a baj, hogy a szinkron színész azon nem volt persze, és ez... Jaj, na mindegy. Na jó. Majd erre kitérünk. Tehát ez Matthew Vaughn-nak az új filmje. Matthew Vaughn-t én rájöttem, hogy nagyon bírom. Ezután a filmre rájöttem, hogy nagyon bírom ezt a csávót. Tehát ő csinálta ugye a Tortát, a Csillagport, a Kick-Asszt, a X-Men az elsőket, és ezt, tehát furcsa, hogy még ez az 5. filmje csak, ugye korábban a Guy Ritchie-nek a producere volt. És ő neki annól felajánlották a Casino Royale-nak a rendezését, de valamilyen okokból végül nem tudta megcsinálni, és ő mindig is Bond filmet akart rendezni, mert ezeken nőtt fel a 60-as, 70-es évek Bond filmjén, a Sean Connery, Roger Moore érában, amikor ilyen már akkor vállaltan gagyi és picit nevetséges főgonoszok és történések zajlottak, de mindez stílusosan előadva. És azt gondolom, hogy ez a Kingsman egy tökéletes dekonstrukciója, és egyben tisztelgés ezek előtt a filmek előtt, pontosan úgy, ahogy a Kick-Ass volt a képregény filmek előtt. Tehát ez a Kingsman önmagában egy akár paródia is lehetne, de annyira messze sosem megy, hogy Leslie Nielsen-t várjuk betoppanni az ajtón, hanem ugyanakkor meg tudja tartani a saját belső világát hihetően. És tele van tök jó dumákkal, tök laza nem laza, kurva jó akciójelenetekkel, tehát Matthew Vaughn szerintem iszonyatosan sokat fejlődik, és már Guy Ritchie is maga mögött hagyta stílusban. Colin Firth pedig nem hittem volna, hogy ekkora badass ultra cool csávó lehet. Tehát az a templomos jelenet, az már nekem az év egyik legjobb jelenet, amikor a Lynyrd Skynyrd Freebird gitárszólójára, vagy szerintem 60 embert gyilkol le. Tehát ez valami iszonyat durva. A film egyébként tele van hibával, tehát hogy egy objektívennek, kicsit nagyképűen, de objektíven kijelenthető hibával, hogy a karakterek nem mindig működnek jól, nem mindig jók a poénok, picit hangulatilag ingadozik a film, de amikor jó, akkor annyira jó, hogy én ezeket mind el tudom felejteni, és ez pontosan nekem az ellentéte a Jupiternek, mert ez az, amikor egy debil film működhet és szórakoztat, mert van egy sármja, van egy eleganciája, egy stílusa, és egyébként mondani valója is, ami lehet, hogy erőltetett, meg szájbarágos, de nem hülyeség. Tehát, hogy igazából a végén szinte már Samuel L. Jacksonnak is lehet szurkolni, mert amit ő véghez akar vinni, mint főgonosz, az logikus. Na hát, ugye jó, hogy említetted a Kick-Asszt egyébként, mert ugye azt is, és annak a képregény eredetiét, és a Kingsman a képregény eredetiét is Mark Millar írta. Igen. Tehát meg volt azért a kapocs, és én igazából úgy néztem ezt a filmet, hogy ezt nem tudtam. Én szeretem egyébként Mark Millart, mert van egy a képregényeinek egy elég egyedi hangulata, tehát főleg ezt a Kick-Asszt olvastam tőle, meg egy pár Ultimate Marvel címet, és ő pontosan ebben jó, ami végül ebben, szóval. Pontosan ő abban jó, ami ennek a filmnek az erősségét is adta, hogy képes a teljesen idiótaságot, tehát a tényleg debilbe hajló dolgokat, és
a brutális véres erőszakot egymás mellé rakni. Tehát a Kick-Assben is az volt, hogy tényleg ilyen nagyon érezhetően létező szuperhősöknek kvázi a karikatúrái tényleg egymást belezték, és különböző egyéb brutális módokon végeztek egymással, és ugye a Kingsmannek is a vége, főleg a vége ez lett, hogy, igen. hogy a óriási gyilkolászásba torkolt az egész. Na szóval, de én mindezt nem tudtam, amikor beültem a filmre, és nekem az egyik legnagyobb gondom az volt, hogy ez a hangulat, ez nem volt meg a filmnek a legelejétől. Ez leginkább a végén jött be, és a vége a filmnek, tehát tényleg a katarzis, hogy a negyedik harmada, vagy mi negyede, az baromi jó. Tehát ott, amikor elszabadul az akció, mennek össze, az kurva jó, tehát az iszonyat jó. Az eleje nekem úgy tűnt, hogy nem igazán találta meg a saját hangját a rendező vagy a film. Mert ugye az egyik oldalon fut egy ilyen nyomozó sztori, meg fut a Colin Firthnek a története, ami ugye bemutatja ezt az egész Kingsman-t, hogy van ez a angol öltönyös, szemüveges úriemberekből álló gyakorlatilag a modernkori kerekasztal, akik beavatkoznak mindenféle ügyekbe. Ugye ott megvan a Colin Firth, mint James Bond, meg megvan a főkben azt a Samuel L. Jackson, és ugye megy gyakorlatilag, ahogy mondtál, egy ilyen Bond film idézőjelben. Ugyanakkor ezzel párhuzamosan megfut egy ilyen fiatal srác, aki ugye ilyen elvesztegetett tehetség, de mégis rátalál a nagy mester, és akkor beviszi az ügynökségbe, és ügynököt farag belőle, és ugye ez a kiképzés, a társakkal való rivalizálás, hasonlók. Ment ez a sztori, és a kettő valahogy nagyon ütötte egymást számomra. Tehát ha csak az egyik, vagy ha csak a másik lett volna, akkor szerintem sokkal jobban működött volna a filmnek az eleje, mint így, hogy ez is volt, az is volt, és egyikre se tudtunk igazából koncentrálni. Mert tényleg igazából onnan jött meg a filmnek az igazi tökös Mark Millar per Vince Vaughn. Egy jó volt egy Vince Vaughn trailer, úgyhogy direkt figyeltem, végig nyitva volt a szája. Ez a trailer. Melyik az? Nem tudom. Én már nem emlékszem rá, csak arra, hogy Vince Vaughn, és így egyik. És buliznak, és de vicces. 4 karácsony 2. nem tudom. Valami cégvezetőt alakít, és öltönyben bulizik, ennyi a film. Jó, az érdekes. Jó a sztori. Majd Sunset Limited szint. Igen. Szóval érdemes a végéig kihúzni a filmnek, mert akkor borzalmasan jó lesz, tehát akkor tényleg iszonyat zseniális dolgok vannak benne, addig vannak benne jó ötletek, de szerintem nem találtuk meg az egyensúlyt a Matthew Vaughn abban, hogy mire kéne fókuszálni, és hogyan kéne ezeket a szálakat egymás mellett futtatni. Én nem láttam a filmet, viszont ez egy mára klasszikus filmes megoldás, hogy egy társaságot, egy bázist, egy szövetséget, valami, ami elég komplex, azt úgy mutatják be, hogy bejön egy tök újonc, egy olyan ember, aki semmit nem tud róla, és az ő beavatása során ismerjük meg az egész rendszert. De gondolom, itt erről van szó. Én amúgy nem szeretem ezeket, mert így... Tehát mutassa be anélkül, hogy jön egy új ember, tehát most oké, a Men in Black is ezt csinálta, akkor R.I.P.D. is ezt csinálta, még sorolhatnánk, hogy mennyi ilyen film van, de biztos, hogy emiatt van ez a 2 szál, amit mondtál. Hogy máshogy nem tudta bemutatni ezt a rendszert. De szerintem be lehetett volna, mert most egy James Bond filmet, ha elképzelsz, abban nincs semmilyen. Tehát, hogy abba megismered ugyanúgy az MI6-et, megismered az ügynököket, és ott van a James Bond, aki meg ott van 100 000 éve. Tehát, hogy ja. De egyébként nekem ezekkel az újonc érkezik típusú sztorikkal sincs bajom. Mondom, itt az volt a bajom, hogy ez is és az is akart lenni a film, és a kettő együtt nem működött. Nekem nagy bajom nem volt vele, érezhetően a filmnek a második fele azért jóval
stílusosabb, már mint olyan formában, hogy jóval eltúlzottabb és jóval elmebetegebb, mint az első fele, de szerintem nekem tetszett, hogy pont azért ütött, akkor lett a második felem, az első fele viszonylag még nyugodtabb. Tehát azért ott is van egy ilyen kocsmai leszámolás, ami kurva jó, meg ott a kiképzésben is vannak jó dolgok. Nekem igazából az zavart, hogy a kiképzésben egy csomó olyan dolgot nem láttunk, ami később viszont fontos lett volna. Tehát nem láttuk, hogy ez a csávó hogy tanul meg úgy kungfózni, hogy azt a kardlábú nőt is le tudja, meg hogy tud ennyire jól lőni. Tehát jó, lehet, hogy ezek sablon dolgok, de most azért már láttuk, hogy ki tud jönni a vízből, meg van egy kutyája. Ez nagyon felületes volt nekem ez a kiképzés. Eszembe jutott a Colin Firthnek a kutyája. Ja, igen. Igen, amúgy szerintem nagyon vicces a film, és én reméltem, hogy R besorolása lesz. Ez elején még féltem, a gránát felrobbanásnál nem volt semmi, és féltem, hogy ez a film is vértelen, ez nagyon nem az. Tehát, hogy olyan dolgok történnek ebben a filmben, amit nem hittem volna, hogy valaha látni fogok. És az a jó, hogyha valakinek abból van elege, hogy mennyire gyávák a hollywoodi filmek, hogy nem mernek semmit bevállalni, hogy nem hal meg semmi fontos karakter, hogy nem történnek meg a végén az, aminek kéne, akkor az nézze meg a Kingsman, mert itt minden megtörténhet ebben a filmben. Tehát olyan halálok vannak, olyan brutális vérengzések, olyan elmebeteg ötletek, ami szerintem az összességében az egész filmet így felülemeli, és egy nagyon szórakoztató darabbá teszi. Úgyhogy nekem összességében tökre tetszett. Igen, az akciójeleneteknél, ennél a kocsmásnál például, meg a végén a számolások, illetve mondjuk a templomosnál főleg, nagyon tetszett az operatőri munka abból a szempontból, hogy szerintem ilyen, én azt tippelem, hogy nagyobb látószögű kamerával vették fel, és hogy valami ilyen nagyon fura videóklipes, közeli, nem tudom, ilyen fura érzete volt az egésznek, de ez valami stílusos és valami jól nézett ki. És ugyanakkor, bár ugye rángatták a kamerát, meg emiatt gyors vágások voltak, de követni lehetett, hogy mi az Isten történik. Így szóval, van, tehát ez tökéletesen volt megrendezve. És a templomos jelent pedig egy snit volt, tehát ott nem volt vágás. Tényleg? Az elképesztően durván volt megcsinálva. Tehát ott néztem, és tényleg a Colin Firth ugrabugrál, meg vág szét mindenkit, úgyhogy ez, azért a jelenetében megéri megnézni a filmet. Igen, meg ezt pont ma olvastam, hogy egyébként elég sok kaszkadőrtünket ő maga csinált, tehát hogy Colin Firth. Igen. Úgyhogy meg látszik, hogy jól is érzi magát a szerepben, tehát hogy így nem az, hogy így a Liam Neeson a TK3-ban már így 78 évesen ilyen unott fejjel ül, hanem hogy látszik, hogy ő eddig nem csinált ilyet, és most itt van, és kipróbálja magát, és tökre élvezi, és jó látni, hogyha egy színész belead mindent. Nem egy Bruce Willis Die Hard 5, tehát az is borzalom. És akkor térjünk rá a Samuel L. Jackson hangjára. Ja, igen. Hát Vas Gábor, ugye, aki szokott lenni mostanában, hát eljátszotta, hogy persze ennyi. Szerintem borzalmas volt. Engem alapból a beszédhibák, azok főleg filmen eléggé szúrják a film, ha van ilyen kifejezés, valószínűleg nincs. De ez meg, hogy még akkor ráadásul el is játszom, hogy össze vagyok, és még azt is rosszul, ez nekem nagyon kiverte a biztosítékot, és engem folyamatosan irritált, ami azért volt rossz, mert egyszerűen akárhányszor megjelent a Samuel L. Jackson a képernyőn, azt kívántam, hogy takarodjon a francba, tehát hogy nem akarom ezt látni, vagy illetve hallani nem akarom. Ami hát eléggé erőteljesen rombolja a filmélményt, hogyha az egyik fő karakter, még ha az negatív karakter is, egyszerűen nem akarod hallani, tehát nem vagy rá kíváncsi, mert nem bírod elviselni. Mindenképp meg fogom nézni majd a filmet eredeti hangban, mert érdekel, hogy eredetiben milyen. Hát meg az a süttyó londoni akcentus is az elején kicsit erőltetett volt. Igen, az se sikerült. Lehetetlen nyilván magyar szinkronnal átadni a különböző angol akcentusokat, de mondom meg, nem ez a feszítés, ez iszonyatosan kiakasztott. Hát majd kíváncsi leszek, hogy milyen eredeti hangban. Mert egyébként meg a film szerintem van benne annyi, hogy egy újranézést majd megér a dolog. Jó, még belefér film, nem?
srácok, egy jó 10-15 percünk van. Lóri, van valami még, ami téged érint és szeretnél beszámolni? Hát én olyan filmet néztem, amit micsoda? A Per van még, csak mondom. Ja, igen. Hát részemről olyan film van, amit tematikus adásban néztem meg mi az arról a beküldött listáról, én bepótoltam egy évezredes lemaradást, a Rémálom az elmúlt Oh. Úgyhogy, de azt szerintem nem most ejtsük meg, hanem majd akkor, amikor elérkezünk. Menjen a... Tessék? Sem. Hát, hogy akkor... Azt mondom, hogy menjen a Per szerintem, bocsánat. Menjen a Per. Ádám. Jöjjön a Per. Szóval ilyen hallgatói kérésre, ahogy ígértem, megnéztem. És köszönöm, mert ezt a filmet még nem láttam, nem is olvastam a Kafka művet, ez abból készült, az alapján készült. Ez egy 1962-es Orson Welles által rendezett film, ami fontos, hogy fekete-fehér, és készülhetett volna akkor már színesben, de erre a filmre tökéletesen passzol a fekete-fehér szín, mert az árnyékokkal játszik, és ebből lesz az egész környezete sötét és nyomasztó. Arról szól, hogy itt van ez az Anthony Perkins, aki a Pszichóban volt a főszereplő, és ő egy teljesen átlagos irodai aktakukat, és arra ébred fel, rögtön a legelső jelenetben, hogy valaki ott van a szobájában, és azt mondja, hogy maga bűnös, és hogy bíróság elé kell mennie. De nem mondanak neki semmit, hogy mi lenne az indíték, csak mondják, hogy bűnös, és hát kérdezősködik, de nem talál erre választ. És az egész film alapján nem fog választ kapni erre. Emiatt is érdekes, mert hát ugye rohangál föl a bíróságra ügyvédet keresni, a nők bepróbálja hát a sérelmeit meg a bántalmait kiadni, és hosszú film egyébként, és nem mondom azt, hogy vontatott, csak sok benne a párbeszéd. Viszont annyira szürreális és groteszké válik ez a világ azzal, hogy egyszerűen ő bűnös, és hogy el fogják őt ítélni a per alatt, hogy hát nagyon, nagyon komoly Kafka mű lehet ez, lehet, hogy el is fogom olvasni. De azt olvastam, hogy nagyon hű volt egyébként az Orson Welles, aki egyébként maga az ügyvédet játsza a kafkai műhöz, és hát nagyon jól játszik a terekkel, tehát nagyon szűk folyósok vannak, de ugyanakkor hatalmas belterek vannak, ilyen óriási irodaházak, vagy gyártelep, és emiatt alakul ki teljesen nyomasztóvá a filmet fekete-fehér is, és nagyon sötét, szürkés, és ha közeli képek vannak, akkor az nagyon durva, hogyha távoliak, akkor pedig azt lehet látni, hogy úristen, ez az ember mennyire kicsi az épületekhez, meg a szobákhoz képest, és hogy mennyire van hát ítélve, úgymond. És hát ez most így vallási alapú felvetés, hogy az ember eleve bűnösnek születik, de hát ez az alapja a filmnek szerintem, de ezt nem mondják ki. Szerintem nem. Bocsánat. Mondjad. Én bár nem láttam a filmet, és körülbelül, nem tudom, 15 oldalt olvastam a könyvben. Amennyire tudom, ez nem feltétlenül az isteni dolgokról szól, hanem arról, hogy az ember kontra a bürokrácia, a rendszer, stb. És ugye itt is az van, hogy hát a könyvben legalábbis az elején, addig én eljutottam, hogy egyszerűen nem mondják meg neki, hogy miért bűnös, hanem egyszerűen bűnös, mert a rendszer azt mondta, mert a rendőrök azt a papírt kapták, és inkább, ahogy elmondod ezt a képi világot, én inkább azt tudom elképzelni, hogy arra próbál rámutatni a Welles, hogy az ember kontra ahogy mondom, a bürokrácia, a politikai társadalmi rendszer mennyire személytelen, és mennyire elnyom valakit, és mennyire nincs esélye az embernek egyedül ezen az egész óriási felépítmény ellen, ami legyen szó akár az igazságszolgáltatásról, akár bármiféle más bürokratikus rendszerről. De aztán lehet, hogy egyébként... Így is lehet teljesen értelmezni, igazából nincsenek rá utaló jelek, hogy ez most akkor vallási téma vagy nem.
és most nem azért, mert vallásos lennék, vagy bármi, nekem csak ennyi esett le. Igazából beskatujáztam a 12 dühös embert annak, hogy na ott ténylegesen a törvényről van szó, és annak a szentségéről, itt pedig próbáltam, nem tudom miért nem jutott ez eszembe, de egyébként tényleg simán lehetne az is. És viszont arra nincsen jel, hogy ő annyira ellene lenne a rendszer ellen, tehát ő, nem tudunk róla igazából semmit, tehát hogy felébred, és ott egy ember. És nem tudunk róla mekkora előtte semmit, hogy akkor ő most mennyire rendszerellenes volt, vagy bármit is művelt volna. Pont ez a lényeg a Kafkának, hogy nem számít azt, hogy az ember ténylegesen mit tett, mert vagy hogy most a rendszer ellensége úgymond, hanem itt arról szól, hogy ha azt mondja az ügyvéd, vagy az ügyész, vagy az akárki, vagy a rendőr, hogy bűnös vagy, akkor te, mint személy, befogtad a pofádat, mert bűnös vagy, és kész. Értem. És mondom, amennyire tudom, a Kafkának a műveinek egy része, vagy hát ugye a kafkai stílus úgymond egyik jelentős része az ez, hogy a bürokrácia és az irodai papírmunka és hasonlóknak a fölénye az emberrel és a személyre és az egyénnel szemben. Uh-huh. Jó, ez egyébként tök jó meglátás a filmben. Még amit hozzá kell tenni, az az, hogy fura, mert nem látjuk konkrétan a pert, tehát nem történik meg ez a per. Azzal lesz vége, és akkor most ez egy spoiler, hogy megölik a végén az ember, de nem történik semmilyen vád, tehát nincsen arra semmilyen válasz. Tehát bekerült ebbe a gépezetbe, és teljesen ki van szolgáltatva mindennek. Tehát ő megy jobbra-balra, ügyvédet keres, másik ügyvédet keres, a bírósággal beszél, mit tudom én, és igazából az utolsó 20-25 perc, ami nekem nagyon-nagyon tetszett, amikor már a festővel beszél, a pappal, illetve az ügyvéddel, azok nagyon komoly dolgokat feszegetnek, és hát igen, ez az a fajta film, amikor előbb lett kész, vagy megcsinálva az ítélet, mint a vádindítvány. Tehát, hogy itt eleve el volt rendelve az ember, hogy ennek ez lesz a vége. Úgyhogy nekem ez egy nagyon érdekes film volt, és ajánlom, aki szereti a régi filmeket. Nem mondom azt, hogy én állandóan fekete-fehér filmeket nézek, de most így kezdem magamat rájuk edzeni. Ez pedig egy jó példa volt arra, hogy miért ne nézzek régi filmeket. Mármint, hogy úgy értem, hogy miért ne, tehát nem az, hogy ne nézzek. Jó. Oké, nehéz a magyar nyelv. Bizony. Főleg Jó, a 3 órát alszol. Igen. Lóra, én azért kíváncsi vagyok 3 mondatban, hogy kellett pelenkát cserélned a Rémálmazám utcában után, vagy röhögtél rajta? Hát nem azért kellett pelenkát Egyébként? Bocsánat. Igen. Nem azért kellett pelenkát cserélnem, mert rémisztő volt a film. Alapból is kell mindig, vagy? Igen, várjál, volt a Ufinak egy ilyen vicc, az a baj, nem tudom teljes egészében, ez a szója fasírt, szója, ez a szója, már szója nővérnek, hogy befostam. Oké. Tehát? Szóval hát, én nem tudom, erről beszélgettünk ugye Andrással nyit szem közt, hogy lehet, hogy én nem vagyok. Én azt hittem magamról, hogy szeretem a horrorfilmeket, csak nem nézem őket, de most így ezek után azt kell, hogy mondjam, hogy lehet, hogy nem szeretem a horrorfilmeket. Erre András megnyugtatott, hogy ez csak az egyik nagyobb válfaja a horrorfilmeknek, amikor van egy főgonosz, aki így emberek életére tör, és megpróbálja őket megölni, és akkor ettől horror. És hogy van egy olyan másik irányzat, ami inkább ilyen belső folyamatok révén horror, lehet, hogy az majd közelebb áll hozzám. Ez a Rémálom az Álmódszában nekem ilyen, hát főleg ugye ilyen fejjel, tehát ezt nem gyerekként, meg nem akkor láttam, amikor ez menő volt, tehát amikor az egész osztály erről beszélt, hogy a Rémálom az Álmódszában, én akkor sem néztem meg.
és tehát így 20 éves Hipster Lóri fejjel, ismét támad. igen, így van, de így 20 éves fejjel le a kis körmei csattogtatós Fred Krueger azért így ilyen kis jövök és Pont belép. igen. De tényleg egyébként így elég debil volt a nevetése. Persze, de abba is gondolj bele, szerintem ő minden idők egyik legdurvább gonosza. Mert ő az álmodban csap le rád, és ugye te fogsz álmodni, tehát mivel alszol, és fogsz aludni. Tehát ez a durva, hogy ő nem csak úgy jön, aztán kinyírja a félvárost, hanem egy olyan helyzetbe lép be veled, egy közös világba, amit te mindennaposan csinálsz, és azáltal ott leszel. Értem, de én nekem ez nem tudott rémisztő lenni. Igazából talán nekem kicsit szenvedés is volt végignézni, de mindegy, megtörtént, túl vagyunk rajta. Nézd meg a remake-ét. Biztos, hogy kell nekem az? Tehát én szerintem még tartozok nagyon jó, magam. persze, amikor ott van a ticababa, meg a szemüveges weird gyerek, meg a dagat vicces, meg a néger, aki meghal először, meg a barátnője a főszereplőcsőnek, aki nem olyan szép, és meghal Majd ő veled is. megnézem, jó? Majd együtt szenvedünk, mert én egyedül... Én már végignéztem, én nem nézem újra. De hogyha végignézzük, akkor együtt fogjuk végignézni, mert te így Jó, de nekem akkor ne... a maszkfiát fogod megnézni velem. Azt is megnézhetjük, de Na, én most egyedül nagy nem asszád, vagyok most nagy asszád, de hajlandó. amikor nézted, akkor majdnem szétverted a monitoromat. Hát igen. És legközelebb szét is fogom. Úgyhogy nem lesz menekvés. Tehát, hogyha ha belém nyomod az adrenalint, akkor muszáj vagyok. Muszáj vagyok azt kiadni magamból. De egyébként beszéltük Andrással, hogy akár csinálhatnánk ilyen RIPD, maszkfia és ilyesmi újranézéseket. Hűha. De várjál, ezt nem tudom, hogy még volt valami harmadik film, nem András se tudja, úgyhogy X nem tudja. De valamikor... Hogy gyerekek, Twilight Marathon lesz előbb úgyis. Aha, persze, Twilight Marathon, mi? De hát a Slúri, te Igen. megígérted, hogy megnézed az Twilight Marathon. Az I Love Maratont ígértem Twilight meg, hogy Marathon. megnézem. De Ádám, azt te is meg fogod akkor nézni újra. Jó, megnézem, Csak megígérem. nem maradsz ki belőle. Jó, rendben, de hát azt hogy tudjuk közösen megnézni? Hogy legfeljebb elhiszitek, hogy megnéztem. Skype-on. Hangomon nem úgy hiszem. is fogjátok hallani, hogy megnéztem-e vagy sem. Igen. Én csak akkor hiszem el, hogyha bekapcsolod a webkamerát, és végigveszed azt, ahogy megnézed. Persze, azt nem felrakna a YouTube-ra. Hogy Így van. több milliárdos De akár- nézettség. Akár csinálhatnánk is élő, vagy audio kommentárt a filmhez, és ezt feltöltjük. De nem lehet ilyet csinálni. Nem, mert a végére én nem Akkor tudnék beszélni Copyright, a... nem, az copyrightos, hogy akkor... Nem azért, hát akkor nem érted a párbeszédeket. Hát Ja, azért ott olyan dolgok hangzanak el, amiket amikre figyelni hallani kell. kell. Vagy Igen. akkor, mint a téglába, így bevágjuk a részleteket, és akkor azokra reflektálunk. Hát ez a baj, hogy a végére én nem fogok tudni beszélni, mert az a töménytelen mennyiségű alkohol, ami el fog fogyni ez alatt Nem fog elfogyni semmiféle alkohol. Dehogy nem. Semmiféle alkohol nem fog Dehogy elfogyni. nem. Józanul fogjátok végignézni az összeset. Biztos, hogy nem. Legfeljebb Ez csak nem, 2 liter biztosan. energiaitalt ihatsz, mint ahogy... ez Igen. nem, ez nem Guantánamo, Jó, hogy három is. kínoszhatsz. Tehát én muszáj vagyok. Ha én Én... végignézem úgy, hogy nem iszok, akkor te is végignézd. Jó, de te mazoista vagy, én meg nem. Nem vagyok mozoista. De. Azért A Twilight vagy az jó. mazoista, mert nem iszol. Igen. Meg azért meg, mert már láttad ezeket a filmeket, és hajlandó vagy újra nézni. Nem is Jó, egyszer. hát Lóri, én 5-ödjére fogom látni, gondolj bele a Twilight Jó, de te szereted. Én imádom. Hát amúgy lehet, hogy én a szürke 50 árnyalat után Twilight fan leszek, fangirl, tehát hogy ezért kár volt. Nekem elkészülni. amúgy a Hobbitok után, mert Lóri, megnéztem a Hobbitot, tehát azután én a Twilight-ot már nem fogom annyira pocskondiázni. Mi? Egyébként. Ezt nem értem. Mert az a Hobbit az nekem egy nagyon nagy tökön szúrás volt. Minden Aha. másodperce, úgyhogy a Twilight ez csak jobb lehet annál. De ez most melyik részről beszélsz? Mindegyikre.
Láttad mind a 3-at? Nem, a harmadikat még nem, azt még nem találtam a boltban, de hamarosan ott lesz, úgyhogy azt befejezem. De az első 2 az gyomros, ahogy András mondta. Jól van. Na, hát akkor neked ezzel is megvan a véleményed, és én szarok rá. Jó. Jó van. Intelligens férfiak módjára zárjuk a mai adást, ha ez még az egyáltalán. Mármint férfi vagy? Én nem tudok jobb, hogy ez lesz az utolsó poémára. Ejjjj. Bocs. Küldjetek be hallgatok jobb poénokat, hogy ne így legyen vége, jó? Ja, igen, ilyen Ennél poénák. bármi, de Bármi. Vagy Jó? mint a beugróban, hogy legyen egy szó, amit mindig ki kell mondani az adás alatt. Jó, Tényleg, szenzációs ötlet. fasza. Vagy hogy ki hány szóban mondhatja el, hogy... Lóri kihúzza az egyest, igen. Egy szóval légy szíves jellemezd a Akkor an unexpectedly star journey-t, bizony. Akkor szerintem mindenki örülne neki, hogyha én csak egy szavakban válaszolhatnék. Oké, szóval. valahogy feltételezem, hogy te találnál ilyen kétoldalas szavakat, és azokat használnád fel. Mhm. Igen, Igen. Úgyhogy jól gondolod. maradjunk az eredetileg magas színvonalnál, és akkor itt el is köszönünk a hallgatóktól. Köszönjük szépen, hogy újra meghallgattatok bennünket, hamarosan újra jelentkezünk. Addig is minden jót kívánunk nektek. Sziasztok! Chceme, dojedeme my dva s moperem,